Egyéb szinkron munkáddal kapcsolatban két sorozatot kiemelnék. Az egyik ilyen a SpongeBob, akit már évek óta Hogyne. szinkronizálsz, hogy Igen. mennyire áll közel hozzád a figura, a rajzfilm sorozat, a humorvilága. Teljes mértékben, főleg most, hogy már egyre idősebb vagyok. Ugye SpongeBob nem is felnőtt, nem is gyerek, ő valahogy ez az in-betweener, nagyon a kettő között van, és a mai napig én is ezt érzem, hogy bizonyos szituációkban felnőtt vagyok, bizonyos szituációkban gyerek, de azért én még mindig gyereknek érzem magam, de ehhez képest mégsem vagyok az. Úgyhogy ebből a szempontból teljes mértékben azonosulok vele. Néha én is tudok olyan naív lenni, mint ő. Humora az nagyon működött sokáig, sokáig. Volt egy pár évad, amikor kicsit gyenge volt, amikor ki is lépett, aki létrehozta ezt az egészet, nem tudom pontosan a nevét, akkor egy kicsit elgyengült, aztán újra visszahozták azokat az elemeket. Én mindig nagyon szerettem rajzfilmekbe azokat az elemeket, amikor valami hibája volt a karakternek, és ráközelítettek, és a rajz teljesen más volt. Mondjuk nem tudom, hogy milyen stílusú az a rajz, de érezted, hogy ez egy teljesen más rajz, egy állókép, és akkor ahhoz ment valami, nem is tudom, egy tuba megszólalt, vagy valami, ami jelzi, hogy gagyi az egész. Ezeket nagyon szerettem, úgyhogy mostanság ezek újra visszajöttek, meg nagyon sok élőképet használnak újra, úgyhogy ezek nekem nagyon tetszettek mindig rajzfilmekben, és ezt talán a SpongeBobban láttam először, így, hogy minden egyes epizódban visszatértek ezek. És szerinted a sorozat minek köszönheti a népszerűségét? Mi az benne, ami miatt a felnőtteket is megfogja? Ez szerintem manapság nagyon, tehát nagyon sok rajzfilmben figyelnek erre, hogy legyen mondani valója a felnőtteknek is, és legyen a gyerekeknek is szórakozás benne. Nagyszerű példa erre az Adventure Time, ott van a Gumball. Kik vannak még az újabbak közül? Most ezt a kettőt tudom hirtelen felsorolni. Tehát ez mindenképpen egy előny. A karaktereket nagyon jól megcsinálták, tehát egy iszonyat merchandise tudtak felépíteni, ez is nagyon fontos manapság. Szerintem ennyi elég hozzá. Meg hát nagyon jó hangokat választottak annak idején, ugye a SpongeBob Tom Kenny. Igazából gyerekkorom összes rajzfilmjének ő volt a hangja. Még hogyha csak visszamegyünk a régi Cartoon Network korszakra, a Powerpuff Girls-ben, ő csinálta hogy is van most, a polgármestert, a professzort, a narrátort, meg még egyéb ilyen kiegészítő karaktereket. Akkor nem tudom, szinte mindenben benne volt. És most az újabb rajzfilmekben is ott van, az Adventure Time-ban, most ő a jégkirály, tehát folyamatosan ott van. Nagyon jó hangokat választottak. Ez is szerintem nagyon fontos egy ilyen sorozatnál. A másik sorozat az egy anime lesz, és a rajongók körében van egy tippem, melyik lesz? Nagyon szeretik a magyar változatot is, a Fullmetal Alchemist. Jó, jól tippeltem akkor. Igen, az. Fú, azt nagyon rég csináltuk. Azt nagyon rég, talán 8 éve? Vagy nem is tudom. Van már körülbelül. Az, ugye? Azért ilyen 2000-es évek vége fele. 9-10, aha, valahogy így. De az már szerintem az újabb verzió is ráadásul. Mert ugye, nem tudom. Két sorozat igen, volt két belőle. Sorozat volt. Az már szerintem a második volt, ami már ilyen 9-10 környékén volt. Vagyis nekem még úgy rémlik, hogy így gimi elején kezdtem el csinálni Alfonst. Talán azért is csináltam őt, mert akkor még nagyon gyerek voltam. Igen. Sőt, talán még idén voltam is egy animekonon, vagy mondokonon, pont a Fullmetal Alchemist miatt, és emiatt nagyon meglepődtem, hogy azért eltelt már x év, hogy jött most ez újra vissza. De hát igen, ezek szerint működik még mindig. Jó volt, bánom, hogy már nincs folytatása, de hát ha belegondolunk, végül is happy end lett a vége. És abban téged megfogott valami? Akkoriban nem figyeltem a mondani valóját. Tehát pont ezen a mondokonom volt az, hogy megmutattak egy jelenetet is. És mostani fejjel tök jó dolgokat mondtak benne. Akkor szerintem én ezeket nem figyeltem. Akkor inkább csak megvolt a varázsa, hogy anime, és akkor hú, de boldog voltam, hogy végre valami normális animében benne vagyok. Igen, akkor még ez az érzés volt bennem.
Úgyhogy lehet, hogy újra kéne néznem. Akkor szinkron készítés során akkor nem jött át a története, vagy... Valamennyi persze átjött, de tudod, a mélyebb tartalmak azok akkor nem. Nem tudom, hogy amiatt, mert kisebb voltam, vagy nem figyeltem ennyire részletesen, meg ugye nem láttam azért teljesen egybe a folyamatokat, tehát biztos, hogy így azért kimaradtak dolgok. De meg kell nézni. Mindenképpen meg kell nézni. Aki még nem tette, az nézze meg.